Főszereplőnket sokféleképpen hívták már az életben. Volt feltörekvő színész csemete, tini sztár és botrányhős is. Az elmúlt évek tudatos építkezése megtette hatását, így mára eljutottunk oda, hogy Miley Cyrus nevéről különleges hangja és tehetsége ugrik be az emberek többségének. Ebben a videóban végigvesszük életének eddigi legfontosabb állomásait, és megnézzük, hogyan cseperedett fel a szemünk láttára Hannah Montana egykori megformálója. Is this your daughter? Is this Miley? Oh, Miley. Destiny Hope Cyrus 1992. november 23-án született az Amerikai Egyesült Államok Tennessee államában. Édesapja a country énekes és színész Billy Ray Cyrus, édesanyja pedig az a Leticia Tish Cyrus, aki a mai napig menedzserként egyengeti a világsztár útját. Miley a családi farmon nőtt fel, babaként pedig vidám, bohókás természete miatt ráaggatták a Smiley, azaz a mosolygós becenevet. Már egészen kiskorától kezdve meghatározta életét a showbiznisz. Édesapját sokszor elkísérte forgatásokra, így nem csoda, hogy őt is magával ragadta ez a világ. Már 8 éves korától élete álma volt a színészi munka, így esett, hogy szerepelhetett a Doki című tévésorozat egyik jelenetében, amelyben Billy Ray egy vidéki orvost alakított. Ezt később egy másik szerep követte a 2003-as Big Fish című filmben. Miley hiába jelentkezett különböző meghallgatásokra, túl fiatalnak és túl kicsinek találták a castingosok, egészen addig, míg nem 2005-ben beválogatták a Hannah Montana című Disney sorozatba. Érdekesség, hogy a The Rolling Stones zenei hírportál szerint Miley eredetileg Lilith, a főszereplő legjobb barátnőjét szerette volna alakítani. Ezt a szerepet azonban végül Emily Osment kapta meg. I just want to come right out and say it. I'm Hannah Montana. Miley tehát Hannah Montana lett, és a többi innentől már történelem. A sorozat döbbenetes kasszasiker lett. 2006 és 2011 között 4 évadon keresztül 100 epizódot forgattak le. Legnézettebb epizódjának premierjét pedig majdnem 8 millióan nézték a tévében. A Disney a sikeren felbuzdulva saját ruhamárkát dobott piacra, és még egy különálló mozit is készítettek Hannah Montana a film címmel, ami több mint 150 millió dollárt termelt a kasszáknál. Mindez azonban mit sem ért volna Miley Cyrus zenei tehetsége nélkül, ami még magasabbra pozícionálta a műsort. A Hannah Montana saját dalokkal futott, és 3 albuma is első helyezést ért el a Billboard 200-as listáján. Az alkotók közül többen is kiemelték Miley személyes varázsát, aki a megbeszéléseken valósággal beragyogta a szobát, és látszott rajta, hogy legnagyobb inspirációja maga Elvis Presley volt. I think why people loved Hannah Montana was because Hannah Montana did feel real, and that's because I was under there, and people forgot that sometimes. Az elmúlt évek során cikkek és videók láttak napvilágot arról, hogy a Disney megkérdőjelezhető módon húzott hasznot a fiatal lány nevéből, és hiába volt korosztálya legnagyobb sztárja, apró pénzért dolgoztatták, miközben a cég bankot robbantott. Ez a fiatal tehetséget nagyon megviselte, és kialakult benne a tudat, hogy túl kell lépnie Hannah Montanán, és saját szóló karrierbe kell kezdenie. Bár még éveken keresztül nem tudott szabadulni, voltak jelei az önállósodásnak. 2007-ben megjelent első szólóalbuma, a Meet Miley Cyrus, mely már előre jelezte, hogy meg fogja változtatni nevét Destiny Hope-ról Miley Ray-re. 2008-ban piacra dobta a Breakout című korongot, ami az Egyesült Államokban platina lemez lett. Az ebben az évben megjelent Volt című animációs film főszereplőjének is ő kölcsönözte hangját, a produkcióhoz írt I Thought I Lost You című kislemezt pedig Golden Globe díjra jelölték. A 2009-es The Time of Our Lives című lemezén a Party in the USA című sláger is helyet kapott, ami a mai napig felcsendül a retro bulik lejátszási listáján. Mi az, hogy retro buli? 2010-ben a Can't Be Tamed című albumával végképp jelezte, hogy nem hagyja magát gúzsba kötni senki által, és a Hannah Montana mellett szerepet vállalt a 2010-es The Last Song című romantikus drámában, majd a LOL című alacsony költségvetésű moziban is. Ez csak a kezdetét jelentette annak a megosztó, ám mégis ikonikus korszaknak, ami véglegesen összetörte a róla alkotott képet. Ez volt a Wrecking Ball időszak, amikor a rövidhajú lengeöltözetű, vagy sokszor teljesen meztelen Miley Cyrus a félvilágot lázban tartotta újabb és újabb slágereivel. Az említett időszak számos popkulturális emléket őriz, ilyen például az MTV Video Music Awards, ahol egy túlfűtött verkelés verte ki a biztosítékot sokaknál, de a Liam Hemsworth-tel való szakítását is pletyka áradat övezte. Provocative, controversial, even offensive performance at the MTV Video Music Awards.
Ezt a csapongást a 2013-as Bangers című album fogja csokorba, ami évekig az utolsó Miley Cyrus produktum volt, ami meg tudta ütni a mainstream küszöbét. Később megjelent egy kevésbé ismert lemeze, laza, pszichedelikus dalok gyűjteményeként. Ez időtájt megalapította a Happy Hippie Foundation nevű non-profit szervezetet, ami a kiszolgáltatott és veszélyeztetett fiatalokat támogatja. Később a Younger Now album Malibu című számával ismét jelezte, hogy még nem tűnt el teljesen. Az album főleg balladákat és country hangulatú számokat tartalmazott, amelyek közül az egyik egy duett Dolly Partonnal, aki Miley keresztanyja. 2016-ban a sztár magánéletével került a címlapokra, ugyanis Liam Hemsworth-tel 2013-as szakításuk után újra összejöttek. 2 évig minden tökéletes volt, később teljes titokban még össze is házasodtak, majd kevesebb, mint 1 évvel később szakítottak, és botrányok közepette beadták a vállópert. Me and someone that I loved realized that we don't love each other the way that we used to anymore. That's okay. I can accept that. 26 évesen reinkeödémát diagnosztizáltak Miley-nál, ami egy kocsonyás duzzanatot jelent a hangszalagok 2 oldalán. Többek közt a műtét miatt döntött úgy, hogy megszabadult függőségeitől. I had a surgery in November on my voice. This is for abuse of the voice. This is for people that talk way too fucking much. Leszámítva a magánéleti nehézségeket, 2018 tájékán már felfelé ívelt karrierje. A Mark Ronsonnal készített Nothing Breaks Like a Heart című slágere hihetetlen pozitív fogadtatásban részesült világszerte. 2019-ben pedig szerepelt a Fekete Tükör című sorozat 5. évadának 3. epizódjában, ahol stílszerűen egy popstárt alakított. Érdekesség, hogy 2017-ben egy cameo erejéig még a Galaxis őrzői 2. részében is szerepet kapott. 7. stúdióalbuma a rockzenével átitatott 2020-as Plastic Hearts még inkább kiemelte sokoldalúságát és zenei tehetségét. A Dua Lipával közösen jegyzett Prisoners és a Midnight Sky című slágerét is rongyosra játszották a rádiók. Édesanyja stílusához egyre inkább hasonlító imidzse szintén sokat segített karrierjén. Így érkeztünk meg napjainkhoz és a Flowers című slágeréhez, aminél ismételten vissza kell nyúlnunk a Liam Hemsworth-tel való kapcsolatához, ugyanis a dal erősen merít a szakítás utáni gyógyulási folyamatból. Érdekesség, hogy a dal videóklipjének Rave Marcel volt az operatőre, aki egyébként az Euphoria című sikersorozatért Emmy díjat is nyert 2022-ben. I'm always gonna do something different. Twerk it out. Shake out the nerves. We twerk out the nerves. Az elmúlt pár év és a Flowers is egyértelműen jelzi, hogy Miley Cyrus a 30-as éveire túl van a lázadó korszakán, egyre önazonosabb, és rekettes hangjával meghatározó karaktere lehet a 2020-as évek popkultúrájának. Ennyi lett volna mára, ha tetszett a videó, ne felejts el feliratkozni, középpen pedig még több videót találsz. Hamarosan újra összefutunk, de addig is, sziasztok!